van-e valaki ilyen lapot ezzel. Amíg az egyik kiállító teremben kártyáztak és társasoztak, addig egy másikban kézműveskedtek azok, akik ellátogattak a Vosinszky-Mor megyei múzeumba június 25-én szombaton, ugyanis ismét megrendezték a Múzeumok éjszakája programsorozatot Szekszárdon. Az eseményre a 12 éves Kristóf is ellátogatott, azt mondja, először vett részt a rendezvényen. Nagyon sok érdekes dolgot láthatunk. Itt is például néztem ezt a régi város, nagyon szépre meg van csinálva, nagyon részletesre, nagyon sok mindent lehet itt tanulni. A programok több helyszínen, a Vármegyeházán, a Vosinszky-Mor megyei múzeum főépületében, a Babits Mihály emlékházban és az irodalomházában zajlottak. Ebbe a sok programban különösen két dolgot szeretnék kiemelni, két időszaki kiállításnyitót illesztettünk bele, és ez tulajdonképpen meg is szabja az adott kiállítóhelyeknek a program struktúráját, hiszen a Megyeházán folytatjuk a Művész családok Tolnába című sorozatunkat második alkalommal, tavaly a Sarka család tagjai állítottak ki nálunk, idén viszont a Szatmárihos László, illetve felesége Csuhaj Tünde, valamint gyermekeik, Janka, Márko, illetve Lehel különböző munkáiból adunk egy válogatást a Tolna által együttműködve. A múzeum főépületében pedig Rodolfo Vándor kiállítás nyílt Vigyázat csalok címmel. Az igazgató hozzátette, hogy a múzeumok éjszakája nagy lehetőség arra, hogy megmutassák Tolna megye értékeit, kulturális kincseit. A program sorozathoz hazánkban csaknem 400 intézmény csatlakozott.